Victory Spies, a született kémek. Los Angeles bevásárlóközpont reggel 11 óra 30 perc. Tíz van! Tíz van! Gyermekjáték. Beverly Hills Gimnázium, délután 3 óra. Nem igaz. De igen. És mit csináltál? Csak egy megoldás volt. Na ne! De tök jó fej vagy. Wow! Mi az, Clover? Jól vagy? Több, mint jól. Szerelmes vagyok. Fúj, Kathleen bátyjába. Vennünk kéne neki egy szemüveget. Szia, Rick. Örülök, hogy látlak. Szia, Clover! Nem akarsz délután hazavinni engem? Nem jó, vásárolni megyek. Jó a szoknyád, hol vetted? Én is vennék egyet a kishúgomnak a szülinapjára. A kishúgának. Fogadok, hogy a kishúga nem venné föl ezt. Ilyesmit még az anyukám se venne föl. Miért nem akarsz önmagad lenni, Clover? Önmagam? Ugyan. Rick idősebb nálunk, ami azt jelenti, hogy kifinomult nőkhöz van szokva. Igen, de ha valaki nem azért szeret téged, aki vagy... Gyerekek! Ugyebár mi kémek vagyunk. Folyamatosan változtatjuk az egyéniségünket. Lányok, világméretű problémával állunk szemben. A társadalom fontos tagjai nem végzik a munkájukat, és csak játszanak egész állónak. Játszanak? Ugye most viccesz? Sajnos nagyon is komolyan beszélek. Ez a káosz mindent el fog borítani, ha nem teszünk valamit. A feladatotok az, hogy vásárlónak álcázva oda menjetek. Végre! Egy feladat, amivel azonosulni tudok. Ebben a pillanatban játékvásár van Tajvanban. Talán találtok valami nyomot, hogy kiállhat-e különös jelenség mögött. Itt vannak a segédeszközök. A mágneses öv, Ez egy kicsit túl elviszes nekem. elektronikus nyomkövető, amit a rádiótokkal tudtok aktiválni, infravörös hőérzékelő szemüveg, manikűrkészlet, tapadó korongos körmökkel és egy lézerreszelő. Van benne piros körömlak. És elektromos kék is. Csodás! És végül a kilövő gyöngykarkötő. Csak óvatosan, ez még mindig fejlesztés alatt áll. Különben tetszik az új stílusod, Clover, nagyon kifinomult. Az anyukámnak is van egy ilyen kosztümje. Taipei játékvásár délután 4 óra 17 perc. Nézzétek ezt a sok játékot! Milyen fantasztikus! Tuti! Gyerekes! Láttad, milyen jó az új Vladimir Kozirev széria? Vladimir Kozirev játékai a legjobbak eddig. Meg kell néznetek a Vladimir sorozatot. Itt kell kezdenünk. De jó! Lányok, az biztos, hogy jó helyen járunk. Üdvözlöm Önöket a Vladimir Kozirev pavilonban! Köszi, hallom a játékaikra bukik mindenki. A kollégám azt szeretné kifejezni, hogy mi pozitív reakciókat észleltünk a vásárlók részéről. Mindenki ezekre bukik. Még soha nem hallottam Vladimir Kozirevről. A boltokban vannak már a játékai? Nem, vadonatúj cég vagyunk.
Tényleg? Még senki nem ismeri magukat? Nem, ez a bemutatkozásunk. Értem. Miért nem nézik meg a játékokat? Nyissák csak ki, meglátják, azonnal meg fog tetszeni. Majd később. Most telefonálnunk kell. Tuti. Taipei Thai Hotel este 8 óra. Hello, hölgyek, milyen a játékvásár? Küldjük a mintákat, Jerry. A Vladimir Kozirev gyárból származnak. Oh! Az eladó azt mondja vadonatújak, de a csomagolás ősrégi, 70-es évekbeli. És nem csak ez a baj. A videón a játékok mind tőlük származnak. Jól van, lányok, majd szólok, hogy mit találtunk. Beszéljük meg a feladatot, amíg az eredményre várunk. Inkább arról beszéljünk, hogy fogom meghódítani Ricket ebből a hülye Tajvanból. Tajvan nem hülye, Clover, hanem egzotikus és érdekes. Jó meglátás, ez kell nekem! Szia, Rick, itt Clover. Ó, semmi különöset, csak itt vagyok az egzotikus és érdekes Tajvanban. Ez gyors volt. Jerry szerint sehol sincs nyoma a Vladimir Kozirev cégnek. Na, szia! De valaki mégis gyártja ezeket a játékokat. Sam, jól vagy? Majd visszahívlak, Rick. Ez tiszta óvodás. Igen, Sam, hagyd abba! Nem hagyom. Ne, hagyjatok békén. Csinálj valamit, Clover, nem viselkedhet úgy, mint egy gyerek. Mi vagyok én a mamája? Hát, ebben a ruhában. Viselkedj, kisasszony, vagy szobafogság lesz! Mondjuk el Jerrynek, hogy mi történt. Szia, Jerry! Nézzétek, ki van itt, Clover! Clover, Alex, Sam, én már öregszem! Jaj, ne! Már Jerry is! Meg kell tudnunk, mi történt valójában, mielőtt túl késő lesz, és mindketten örökre így maradnak. Ezek ugyanazok a dolgok, amiket először láttunk. Kutyuska! Megatronik akcióhős! Szépségkirálynő! Mami babája! Itt van Mami babája! Az én anyukámnak is volt ilyen babája, a kicsi Anna. Azt mondta, ez volt a menő, amikor ő kislány volt. Miért? Még csak nem is világít. Lássuk, ki gyártotta ezt a babát. A kicsi Anna. Hé! Futás! Betolakodók haladnak az utca felé. Megszabadulni tőlük. Véglegesen. Nem hiszem, hogy ez a fogadó bizottság. Jerrynek igaza volt, a káosz kezd eluralkodni mindenütt. Szerintem manikűrözzünk. Gondolod, van erre idő? Ez a kék egyszerűen csodálatos.
a tenyereket. Igen. Biztosan megvan az info a Kicsi Annáról. Azt mondja, Oroszországban készítette a Kicsi Anna játékgyár 74-ben. Néhány év múlva leállították a gyártást. A Kozirev játékok csomagolása nem a 70-es évekből való. Nézd meg, kié volt a játékgyár. Vladimir Kozirev. Hát persze, ugyanaz a személy. A régi gyárában készíti ezeket az új játékokat. Akkor tudom, hova megyünk. Valahol Oroszország fölött hajnali 1 óra 15 perc. Ahhoz képest, hogy játékgyár, nagy a biztonság. Be kell jutnunk. Nézzétek! Akarok egyet? Ez az! Nem mondtad, hogy szobrocskáim? Szobrocskáim, álljatok meg! Ki rakta ide ezeket? Ez a következő szállítmány. Rodney, vigyük be őket. Szerintem ez a baba elromlott. Zúzasd be! Jöhet még 2 a következőbe. Ez az! A nyomkövető szerint Sam itt van. Ez majdnem akkora, mint a ruhás szekrényed. Sam, gyere le onnan, gyorsan! Szobrocskáim, gyertek le a futószaladról! Ez jó volt. És most mit játszunk? Vajon miért nem zárják be a dobozokat? Megkérdezem! Jobb ötletem van, játszunk kémeset! Mintha nem minden nap azt játszanánk. Én kezdem! 2 kicsi szememmel látok valamit, ami nagyon nagy. Számítógép? Ügyes vagy. Fogadok, hogy ennek van valami köze ahhoz, hogy gyerekként viselkednek. Már csak meg kell találnunk a csipet és átprogramoznunk. Nem engedd be! A jelszó általában valami egyszerű, mert arra senki sem gondol. Mondjuk legyen játék. Jó. Kicsi Anna? Ezek nem ismerik a szokásokat. Most mi lesz? Az se rossz. Legalább akadályozza őket, amíg... Betolakodók! Futás! Az utolsó az áptojás! Elbűvölő! Miért csinálja ezt?
Természetesen bosszú. A gyerekek, akik régen imádták a kicsi Annát, felnőttek, és elfelejtették az egyszerűséget. Ma már csak a buta elektronikus gizmók érdeklik a gyerekeket. Te jó ég, látod, hogy ez hogy néz ki? Szörnyű. Visszatérve a bosszúra, ettől nem fogják jobban szeretni a kicsi Annát. Dehogy nem! A világ minden táján a felnőttek emlékezni fognak kicsi Annára, amint visszaküldöm őket arra a szellemi szintre, ahol akkor voltak. Léci, hadd menjek veled! Miért nem tud mindenki ilyen lenni? Gyere csak, tündérkém! Nem, szobröcskáim, ne menjetek! Ezt nem úszta meg szárazon! De lehet, hogy mégis. Ha elér minket az a sugár, egy életre ovi szinten ragadunk. Rick soha nem tudja meg, milyen nagyszerű vagyok. Hé, nem tehetek róla! Lökd meg! Ha? Hová tűntek? Hé, kisfiú, adok neked egy nyalókát, ha elengedsz. Jó, rendben. Vladimir teljesen eltűnt. A nyomkövető. Sam éppen előttünk van. Lehajította őt. Meg kell mentenünk! Hipersebességre kapcsolunk! Becsaptak minket, ez csak egy baba. Nézd! Kozirev babái most már nem csak játékok, hadseregként használja őket. Elkéstünk. Talán nem. Mi érdekli Vladimirt a legjobban a világon? Nem tudom. A kicsi Anna, ez az ő büszkesége, ezt kell felhasználnunk, hogy megállítsuk. Aha, nem értem. Csere-bere! Mit akarsz a kutyussal? Elmagyarázom. A kutyus csipjét átrakjuk a kicsi Annába. Annyira egyszerű, hogy semmit sem fog sejteni. Fenn vagyok! Hey! Ne légy ilyen undok! Drága kicsi Anna! Ez az utolsó, Vladyi. Ha engem lelöksz, ő is velem jön. Ne! Drága kicsi Annám! Mit szeretnél ma csinálni, drága kicsikém? Vladyi, vissza kell menned a gyárba és helyrehozni a dolgokat. Nem akarok! Játszani akarok! Vagy elindulsz azonnal, vagy szobafogság lesz a vége. Vladimir, bajban van! Na jó! Beverly Hills Gimnázium, reggel 11 óra 10 perc. Nem igaz. De igen. Clover, tényleg olyan voltam, mint egy gyerek. Csak egy kicsit jobban, mint máskor. Szia, Rick! Van 2 jegyem az operába, van kedved eljönni velem? Opera? Clover, mi történt? Úgy nézel ki, mint az anyukám. Szia, Rick! Akkor ma együtt megyünk az utcabálba. Persze, Mandy. Helyes, Ruci. Szülői értekezlet lesz. Elnézést, tanárnő. Meg tudnám mondani, merre van a titkárság?
tehetséget abszolút túlértékelik. Magyar hangok: Zsigmond Tamara, Simonyi Piroska, Csondor Kata, Úri István. Magyar szöveg: Barabás Orsolya. Hangmérnök: Hajzler László. Gyártásvezető: Masol Ildikó. Szinkronrendező: Mauchner József. A szinkront a Fox Kids megbízásából a Digital Media Services készítette.